Nagyon nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit, főleg a Honda fanokat, hiszen ma nekik lesz egy nagyon kedves adás. Kétféle Civic is van itt velünk, az egyik szép, a másik meg még szebb, és az egyik új, a másik meg még újabb, úgyhogy ez vár rátok ma, majd a részleteket a reklám Erősen után. süt a nap. És nagyon meleg van. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi, a Modellautóbázis. Csatornánk partnere az Unibet Magyarország. János, a régebbivel kezdünk, amit amikor idehozott a tulaj, már akkor láttam, hogy van vele probléma, hogy tréleren hozták, tehát féltem, hogy akkor ez lehet, hogy nem rendszámos autó, és amikor beállt vele, meg kicsit melegített, akkor hát hallottam rajta, hogy vannak vele problémák. Hát nincs semmi probléma, csak meg van csinálva rendesen. Ugye gyakorlatilag a legfontosabb, hogy minden ilyen GDM, ugye ez a gyári tuning cég, a cuccok vannak benne, kivéve a kipufogó meg a szűrő, az Mugen, de hát az is jól hangzik szerintem. Ami tök furcsa, megmutatta, hogy ugye ez svájci autó, és Svájcban ezt úgy le tudták vizsgáltatni, egy 2 liter kompresszoros, 280 ló. És van svájci rendszáma? Hát gondolom lehetne, de mivel az itthon van Magyarországon, gondolom már pályázik vele, ezért ugye gyakorlatilag itthon szerintem ez kb. Hát a lehetetlenne határos egy ilyen autót. Hát körülbelül. De ettől függetlenül ugye ez egy ilyen Championship Edition, tudod, ez a White Edition volt belőle. Emiatt ugye van benne sper is, ugye 6 fokozatú váltó, előrehajt. Hát ahogy látom, nagyon szép stick van rajta. Igen, tehát hogy majd melegíteni, és a fék is ugyan benne a betét, hogy azt is kell melegíteni, úgyhogy... Tök jó. Csabi, mentünk már elég sokféle Civickel. Pont a White Editionre utalva már csak a színekben vannak különbségek. De volt néhány White is szerintem. De egyébként a tulajsrác már járt itt egyszer egy MR2-vel, a V6-ossal, az is fehér amire volt. A kommentelők megírták, hogy olyan nincs. Mi is tudjuk, de van. Igen, de van. De, és van még ezen ilyen kívül. állat meg nincs. Ezen kívül még 2 Civicje van, és azok is fehérek. Tehát hogy hát azt gondolom, hogy elég Honda fan. Fehér Honda fan. Ja, és a legviccesebb, hogy az autó meg most Svájcból jött, tehát hogy a tulaj Svájcból jött ide hozzá. Tehát, hogy lábon eljött idáig, hogy mehessünk vele. Innen is köszönjük neki, itt van a kamera mögött, még beszél velünk, remélem ez 40 perc múlva is így lesz. Játszátok le, hogy ki kezd a régivel, és akkor aki elől megy, az bőven fog melegíteni, mert ennek kell. Menjen, Csabi. Menjen melegíteni Csabánk. Melegítsen. Nem tudok elvonatkoztatni ettől a formától, mert amikor ezzel mentek még a nagy császárok N3-ba, meg A7-ben Magyarországon, ugye akkor én voltam a mocskos dízeles. Aha. És néha azért csak így bottal csapkodtam az eredményüket hátulról, mert azért volt egy pár hondás driver, aki nagyon-nagyon jól ment. Menya volt egyébként ezzel nagyon kemény például, Krózer. Hát meg ugye ez egy tök jó alap, mert kicsi, könnyű. Igen, csak marha nehéz volt, ezt még nehezebb volt vezetni, mint az enyémet, az UFO-t, mert ezt bent tartani a tartományba igazi harc volt. Igen, hát most ugye így kompresszor van. Hát így kiküszöbölték ezt a projektet. Igen. Ugye az benne a furcsa, hogy ezekben ugye, amiben volt a sper, ugye ezeket a különleges szériák, azért nem, akkor se túl erős sper volt benne, tehát, és ugye az van benne, tehát hogy nem biztos, hogy annyira érezni fogjuk a spernek a hatását, mert szerintem túl erős lesz. Viszont ami nekem mindig is nagyon tetszett ebben, hogy itt fent volt a váltó. Igen. Ami egyébként versenyautóként az egyik legnagyobb gyenge pontja volt a kocsinak. Ugye amiatt, hogy 6 sebességes, már azzal is voltak bajok, nagyon sokan a szériaváltót próbálták használni, ott akkor az 1-es és a 2-es között gyakorlatilag csak recsegve lehetett váltani, és el is fogyott aztán a váltó szépen lassan. Aztán amikor elkezdték belerakni a tolókerekes váltókat, azzal meg kiderült, hogy akkor csak a házba csak 5-ös fér bele, ugyanúgy, hogy nekünk is így volt egyébként, hogy a dízelnek a szériaváltója 6-os volt, de a tolós kerekes sem csak 5-ös, ugye növelni kellett a méretét a fogaskerekeknek. Azzal meg az volt a baj, hogy akkor meg ugye nagyon hosszú lett neki pont a fordulatszám tartomány miatt az ejtés, tehát nagyon ügyesnek kellett lenni, hogy váltogatsz, hogy ne essél bele rossz tartományba. Valami hosszú 1-es kell. Igen, úgyhogy fura volt. Szarul jössz el a rajtból, de... Igen. Hát ugye, ha belegondolsz, a mai napig a rendes Lada VFT-sekbe küzdenek ezzel. Igen. Hogy ott is, hogy mit választasz, hosszú 1-est, vagy... Igen. Bár most már olyan erős Lada motorokat csinálnak, hogy elkezdték elhagyogatni ezt a hosszú 1-est.
Ugyanakkor meg utcai autónak meg azért a fiatal korom egyik ilyen áhított autója volt, Zsíros Gabinak volt egy ezüst, és azt tudtam néha elkobozni. És azért az akkor, amikor még ilyen kezdő rallisok voltunk, a 2000-es évek elején, akkor ez azért nagyon nagy császárság volt ilyennel nyomulni. Igen. Besélte az őszöreg. Mindegy. És ezután jött ugye az UFO, Igen. ami már sokkal nagyobb autó, tehát abban szerintem az a 2 literes szívó már sokkal kevesebb parázs volt. És ha már szóba hoztad a Mugent, hogy vannak alkatrészek onnan, nekem a cég az arról híres, hogy ugye nyilván miután gyári csapattag voltam, ezért a Mugen fejlesztette a motort mindig a versenyautóba, akik nem mondták meg sose, hogy hány lóerő, sőt nem küldtek róla semmilyen rajzot sem, mindig azt mondták, hogy jó. Jó, igen. Köszi. Én egyszer kihúztam belőlük, hogy azt mondta Csávó, hogy 275 minimum. Onnantól mindig éjszakra. Igen. Úgyhogy. Na lássuk. Végre van újra mérőnk. Szépen emeli a hátulját. Jó kemény lehet a futó, majd a rázókon kíváncsi leszek, hogy jön át, hogyha már egy ilyen kanyartól megemelte a hátulját. Nem olyan túl erős. Abban még van tartalék. Igen. Kemény. Igen. Pattogósan még. Igen. Az első kör ideje 49.264, az összidő 1 perc 34,082. Hát figyelj már! A széria ezelőtti, az 47.292, az még a fejemben is megvolt. Mögötte van 47.396, aztán van 47.850, az már egy 17-es verzió. Utána van 15-ös verzió, 48.776. Szóval azért van bőven. Integra Type-R, Semi-Slicken 49.499, tehát ...49.264-jel. Első kerekeseket nézek, az 1.5, a új formájú 1.5 turbo tuninggal az van 1/10 előtte, meg egy i30N, de hát azért jócskán vannak előtte Type-erek, nyilván mindegyik fiatalabb korosztályú. 49.264. Én őszintén szóval egy picit jobb időt vártam, bőven van előtte, de ahol meg van normál listában i30-en meg ilyenek, az meg azt mondom, hogy akkor meg nem olyan rossz. Csak ahhoz képest, hogy meg van csinálva, meg még slick is van rajta, én azért jobbat vártam. Nem, biztos lehetne jobbat, ez egyáltalán nem volt jó kör. Nagyon pattog az autó, tehát már az egyből a rázóknál ugrál arrébb az egész. Meg aztán elkezdett még egyből az elejét, hogy ropogott is a rázókon, néha olyan fura ropogás jött belőle, így, mint amikor valami nem jó, úgyhogy igazándiból én sem mertem utána, már inkább elkerültem, amit lehetett. Úgyhogy nem mondám, hogy túl acélos kör volt. Az ereje tök jó, váltó nagyon jó, fék nagyon jó, de úgy az egész ilyen... Én azt láttam már a harmadik kanyarban, hogy emelte a hátulját, azt gondoltam, hogy azzal lesz probléma. Nagyon pattogós volt az egész. Gondolom, ez a ropogás nem tetszett, úgyhogy nem nagyon mertem vele túlzott. János, melegítesz te is egyet azért? Jó, nem. Nem? Mész egyből? Jó.
57 azért a forgókerék, az nem sokat segít a tempón. Neked sem volt, azt hiszem, hogy 59 volt, vagy 60 valami. Érdekes. Gondolom, neked is forgott a rajtnál kerék alatt. Egy kicsit, nem olyan nagyon vészes. Jó ereje van egyébként, nagyon kellemes. Tényleg. Még ilyennek kellett volna lenni gyárilag, teljesítménybe. Nagyon jó. Ja. Ennyivel több nekünk. Ja. Hát egyébként Japánban ugye 240-es motor volt benne nyilván, tehát hogy... Volt mint az S2000, olyasmi? Aha. Lehetett olyat kapni hozzá. 105 volt az átmenési sebessége, neked 99, úgyhogy jobban jött kicsit a kanyarban. Azon én nem értem már. Ideje 49.184, Egy tized. az összidő 1 perc 32,719. Viszont 1,3 két körön, tehát egy tizedet kaptál egy körön, és 1,3 másodpercet két körön. Úgyhogy akkor az átmenet az nagyon sokat számíthatott, lehet, igen. Nagyon Igen. nem nyomta magát már. Minimálisan tudod csak előbbre kerülni, de igazándiból Hondán belül nem változott a helyzet. Tudtál picit javítani egy körön, ilyen 1 tized környékét, 49-184, viszont két körön meg 1 másodperc fölötti lett az előnyöd, mert nagyon szépen ment át az új körbe, és 105-tel. Volt baj? Hát igen, amit Csabi mond, én minden rázot próbáltam elkerülni, de hát ott is ott átpattogsz, és akkor valahogy úgy kigeneráltam, hogy, és ugye ahogy elmész a balos izé, utána koncentrálni kellett, hogy ne pattogjak le az útról. Aha. Tehát nagyon-nagyon pattog, igen. Tehát, hogy ott se lehet igazából, nagyon messziről kell fékezni, mert ott pont a legvége a féktámnak ilyen húg, és ha odaengednéd, sose kanyarodnál be. Aha. Tehát, hogy az egész autó ezt csinálja végig, akkor is az úton vagy. Tehát gyakorlatilag egy iszonyat kemény, tényleg, tehát túl kemény. Azt éreztem, hogy amikor épp sima az út, meg minden, akkor tök jó fog a gumi, és akkor így lehet beengedni, de ugye a sper is egy picit gyenge benne, tehát amikor leadja a max teljesítményt, akkor eldifferál a belső. Tehát egy picit túl erős ahhoz képest, amit elbír a sper, de itt előttünk például, bocsánat, hogy belevágtam, itt előttünk tök jól dobtad rá egyik kanyarra a másikra, és egész jól betapadt, azt néztem. Igen, de itt is, tehát hogy hogy is mondjam, tehát hogy várni kell, tehát hogy úgy nem mertem kigyorsítani, ahonnan lehetne, mert amikor ezt csinálja kanyarba, akkor ugye gyakorlatilag nagyon hamar elcsúszkálsz így az évekről, és főleg tényleg ott az átmenet, az borzasztó érzés, hogy felváltottam, és akkor így mész befelé, és akkor bepattogok a jó helyre, vagy nem pattogok. Úgyhogy igen, nagyon kemény, leginkább ez vele a gond. Pici szünet, és aztán jövünk egy vadonatúj verzióval belőle. A sebesség támogatója a Bex Csapágy webáruháza. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A műsor támogatója a Székely Csemege. Már jár is a újabbik verzió, hiszen melegítjük majd ezt is, miután a gumia is nagyon-nagyon jó. János, mit kell tudni erről az új verzióról, hiszen én ilyet még utcán nem is láttam. Hát nem egy gyakori, de egyébként pont itt áll egy másik is. Milyen meglepő, hogy a srácok nem egyedül érkeztek. Ugye ez egy tök széria, ugye az benne a plusz kérés, hogy fehér a felni, meg fehér a szárny. Ugye ez egy 2 liter turbo, hogy az előző is, ugye 340 lóerő, első kerékhajtás, ugye ezekben azért elég komoly sper van, mert így is kb. Nagyon nehéz levinni az elejét, de abban nagy segítség lesz a szinte vadi új Cup 2, ami rajta van, csak hogy azt majd melegíteni kell. 47-292, ez a szám, ez mindig is a fejemben van, mert amikor nagy harc volt még jó pár éve az ilyen első kerekes hot hatchek között, akkor azért az előző Honda ezzel az idővel itt nálunk
elég jót lerakott, tehát gondolom mindenképpen ez kéne legyen a targetünk. Igen, hát főleg azért, mert az a gumi azért szerintem alapvetően ezt így predesztinálja. Hát ugye a Megane RS-ből azóta mentünk Trofierrel, és az egy elég komoly elsőkerekes időt ment. Én azt szerintem azt azért nem fogja megugrani, de valahol a kettő között kéne ennek az autónak úgy beérnie. Csabi, várakozások? Mert látom, hogy nagyon nézegetett, főleg a gumit. Igen, nem is csak azt az autót is érdekes, mert ugye tényleg már mindenféle Type-errel mentünk, de ez a legújabb verzió még valahogy kimaradt mindig, és nagyon érdekes, egyik nap, mikor gondolkoztam, milyen autót próbálnék ki, valamiért ez ugrott be. Komolyan mondom, úgyhogy nagyon érdekel, mi lesz. János, te döntesz, hogy hát ki akkor mehet is kipróbálni. Ja. Többet mehetsz vele, mint én. Jó. Egyébként mennyire jót tett neki, hogy ugye laposabb, meg szélesebb, mint az előd. Sokkal jobb formavilágon. Rajtozom a... 58 egyébként hasonlót rajtol, mint a másik. Az is azt hiszem 57-58-ak voltak, és akár sokkal jobban megy át a rázókon. Igen, az is furcsa, hogy amióta ezek az újkoriak vannak, a turbósok, össze-vissza vannak megadva a teljesítményértékek. Tehát ezt is olvastam annó 330 lovasnak, és most olvastam 340-nek, és régen volt a 310 az első turbós, de azt is volt, hogy 20-nak mondták. Aztán egy után 20 is lett. 20. Aztán... Hát... elég mélyről tud kigyorsítani. 111, az nem lenne annyira rossz, de várnia kellett a kigyorsításra is sokat. Szép, szerintem Nagyon sokkal szép kocsi. szebb, mint az előző. Igen. Megint várni kell. Igen, 2 részletbe gyorsít ki. Az első körideje 47-es 089. Akkor csak nem látszik. Összidő 1 perc 28,682. Akkor csak nem látszott. Mert nézd meg, hogy az első kerekesek között konkrétan a Trofier az egyetlen, ami utcai autó is előtte tud lenni 6 tizeddel. Hát ezt mondtam neked, hogy azt nem kéne, hogy megvárja, de Én nem voltam benne biztos, hogy képes megverni, főleg nem, hogy 2 tizeddel képes megverni az előző verziót. Két körön pedig ilyen GTC4 Lusso M4 Competition Huracán Evo mögött van. Nem tűnt olyan eszeveszettül agresszívnek, az időcserébe elképesztően jó, 47-0-0-89, ami ugye az elődjénél, amikor már az elég sokat mentünk, és a legjobb időnél ennél a 47-292-nél 2 tizeddel jobb, és igazándiból első kerekes utcai autóból csak az RS Trofier veri meg 6 tizeddel, tehát a második első kerekes utcai autó. Az nem rossz. Főleg akkor... úgy, hogy ugye tudjuk, hogy igazándiból széria egy jó gumival. Széria egy jó gumival. R módban mentem, mert azt kérte a tulaj, de szétrázta a fejemet ez is. Tehát, hogy nem vagyok benne biztos, hogy ez a legjobb, mert ebbe ugyanúgy nem annyira, mint az, de ez is nagyon pattog így. Valószínűleg lágyabban egy kicsivel még kényelmesebb lenne. Egyébként teszi a dolgát szépen. Hajtási befolyás van, kikapcsoltam belőle mindent, elvileg kipörgés, mert így nehezen gyorsít ki a kanyarból. Azt láttuk, hogy nagyon későn Pedig vártam és próbáltam nyitni meg minden, de nehezen jön ki a kanyarból ilyen szempontból. Tehát olyan, mintha a Sper nem lenne olyan hiperacélos benne, vagy egyszerűen ennyit lehet átvinni. Ereje van, váltó szuper,
Ez jó, azért ezzel jó érzés volt menni, csak szétrázott. Hát mondjuk azért cserében, hogyha nagy listába belenézek az első körösökbe, akkor ilyen Ferrari 458, meg A45-es AMG, 850 BMW i-Cabrio, még egy Ferrari. Igen, tehát ez az érzésem, hogy azért nagyobb pályán még egy picivel jobb lenne, ott mondjuk meg persze hosszú egyenesekben meg lehet, hogy elfogy az ereje, de azért szélesebb meg minden. Jó autó. János. Nem tudom, hogy R-be jó-e menni, nagyon keménynek éreztem. Fék bírta? Az bírta simán. Tudsz rajta puhítani? Aha. Puhítunk rajta. Ennyi? Ugye elindulni is nehéz volt, csak pörgött alatta a kerék. Azt láttam, 58-ig gyorsult, tehát azért vissza is engedtem, csak indulj már el. Hát jó, ezt a lóerőt ráereszteni két kerékhajtásra. Igen, elől. Szép ez az autó, nekem tetszik. Azt beszéltük Janival, majd látod menet közben is kicsit messzebbről, hogy az is sokkal szebb, mint az előző. Igen. Közel nem annyira agresszív, és az, hogy szélesebb, laposabb, egy sokkal szebb forma lett. Ugye? Azért mondom, hogy ez olyan szép Honda nagyon. Ebből egy jó 1.6 dízel. Ezzel a fizimiskával? Igen, de nem, ez is nagyon-nagyon szép. Tényleg nagyon szép. És most mellé rakod az előző adásban, ami volt Astrát, és akkor azt hiszed, hogy itt teljesen más. Szóval, mintha más világot élnének itt Európában, meg máshol. Meg más területeken, igen. 59, tehát nem annyira túl jó rajt ellenére egyel jobban tudod gyorsulni, mint te. Igen. Pedig megakadós volt. Bója hány másodperc? Hát ezt most már be kéne számolnunk nála, mert túl sokat borogat, igen. És mindig a tőle távolabbi oldalon, ebből is látszik, hogy nem jó a szeme. És nem csak színtévesztő, hanem bólyatévesztő is. Bólyatévesztő. Nem, ez nagyon szép egy autó. Hát figyelj, azért 47-0, azzal én hátra tudnék dőlni. Azért mondom, hogy ez... Nem tud ő se korán kigyorsítani. Te jobb voltál 111-es, csak 109. Szerintem még később tudod kigyorsítani, mint te. Itt valahogy a kigyorsításnál itt valami nagyon árulás volt. Próbál más íveket. Igen, de az agresszívkodás most nem vagyok benne biztos, hogy bejön. Első körideje 47-es pont 673. 5-10. Az összidő 1 perc 29,442-es. És 8 a végére, tehát igazániból mindkét kör a tiéd. 6 meg 2. Hát de hát basszus, 47-0. Azért az... Az komoly. Nagyon. Az komoly. Látod, ezért akartam én menni ezzel. Ezért álmodtad ezt be. Ugye? Valahogy. Na. Most mondd meg. Néha előjön egy ilyen gondolat, hogy egyszer még egy Honda jó lenne. Ugye? Nem tudom miért, előjön néha. Az első körön 6-10, a másodikon 2-10, a rajtod 1 km/h gyorsabb volt, holott láttuk, hogy azért te is beletorpantál ott a váltások között. Milyen volt a kör, Jánoson? Mert látom, hogy izzadsz. Igen. Valamikor visszakapcsolt az ESP. Oh. Igen? Aha, és akkor elkezdett beletiltogatni. Itt előttetek is már ugye akkor... Csodálkoztam, hogy nem tudsz kigyorsítani. Igen, elvette a parazsat. Úgyhogy érdekes, mert rajtnál még ránéztem, akkor jó volt. És utána is a rajtban ugye még elforgott a kerék, tehát pont túl sokat elforgott, és utána egyszer csak visszakapcsolt. Úgyhogy úgy keresgettem, hogy hol van a kapcsoló, de mi volt lent volt legalul, így nem menet közben nem is hagyja, én bemelegítésnél próbáltam, írta, hogy menet közben nem lehet. Nem, akkor meg pláne, úgyhogy emiatt egy kicsit küzdelmes volt. Ettől függetlenül viszonylag sokat enged, csak a kigyorsításokon beletiltogat, ami nem biztos, hogy baj, mert amúgy meg gyenge benne a spert. Tehát, hogyha nagy a gázt adsz, akkor leforog alatt a kerék, és gyakorlatilag tényleg túl erős gyakorlatilag az. Azért a 47-0-val a
második legjobb elsőkerekes utcai autóidő, meg a legjobb ilyen jellegű Honda, ami nem versenyautóidő, azért az igen. Süveg. Jó. Még itt a szoftban is, hogy egy puhább állítás, és ez sokat pattog még így is. A szoftban mentél? Aha, igen, hát puhítottunk rajta, de hát így is, hogy ha felmentem az első 2 rázóra, aztán inkább kerültem már. Azért mondom, mert ugye erbe szép tehát, hogy érdekes, hogy így is nagyon pattog. Ugye marha jó kocsi tényleg, tehát hogy igazából egy erőses per kéne benne, mert a motorja az nem erre van kitalálva. Tehát, hogy... És hát nálunk is bebizonyosodott, hogy előre megy a Honda, hiszen 2 tizedet lefaragtatok a legjobb időből. Ezzel a rendkívül gyenge konklúzióval zárom a mai adást, de tartsatok majd velünk jövő héten is, akkor is lesz természetesen laptiming, addig Insta, Facebook, YouTube. Jövő héten talizunk, sziasztok! A következő adásban Németországba látogatunk, és itt lesz velünk egy Volkswagen Arteon kombi első kerékhajtással és 200 lóerős dízelmotorral, ami viszonylag ritkaság, ha jól tudjuk, már nem is nagyon lehet kapni, de hogy ne csak dízelmotor legyen, hanem legyen egy kis benzin is, lesz velünk egy csodálatos RS5-ös is, úgyhogy ne hagyjátok ki a laptimingot. Modell és hobbi, a Modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a laptiming adásokról sem.